Kurva sötét van. Akartam mondani. Nincs itt valami villany? Tapogasd a falat. Tiéd a jobb oldal, enyém a bal. Sziu megfedez bennünket. Tibi, várjál már, itt van valami. Ez egy kapcsoló. Hát akkor kapcsold be, baszol. A fasz, ez vizes. Ne szarozzál! Itt minden vizes! Bazd meg! Tibi, bazd meg! Megkúr az áram! Segítsél! Mit csinálsz? Mi a szart csináljak? Várj, olvastam valahol, hogy ilyenkor ki kell sütni valamit. Fáj, bazd meg! Szió, várj! Innen nyit, bazd meg! Hát, ha ki tudunk még valamit találni. Tessék, bazd meg. Most megint kurva sötét van.